nyelvnek jelrendszere van. Az informatika az emberiség második anyanyelve lett. Meghatározó mindennapjainkban, az iskolában, a munkahelyen, otthonunkban. Közhely, de az újítások viszik előre a világot. A technikát meg a kíváncsiság. Na de ebbe nem menjünk bele. Mi az időben most ott járunk, hogy egy új műsormagazint indítunk. Újítóknak. Kíváncsiaknak. Kezdőknek. Haladóknak. Digitális benszülötteknek. Tanároknak. Tanulóknak, és mindenkinek, aki szereti. Enter. Szóval ebben a műsorban az informatika és az oktatás az informatika felhasználásával áll a középpontban. Info az infóórán innen és túl. Rendszeresen ellátogatunk egy-egy iskolába is, és bemutatjuk, hogyan lehet a gyakorlatban beépíteni az informatikát a különböző tanórák anyagaiba. Hasznos tanácsokkal látjuk el nézőinket, különböző alkalmazásokkal, szolgáltatásokkal és programozással kapcsolatban. Célunk az oktatás segítése. Tippek, ötletek adása és cseréje, kihívások és extrém feladatok megoldása, amelyek a műsorhoz kapcsolódó weboldalon mindig láthatóak lesznek. A Széchenyi István Közgazdasági Informatikai Szakközépiskola folyamatosan keresi azokat a megoldásokat, amivel még jobbá teheti az oktatását. Ezért is volt előrelépés egy korszerű és új informatikai megoldásokat tartalmazó számítógépes labor. Ez a Haxon, azaz hardware-szoftver integrált rendszer, amely X-Window alapú terminálokat szervez egy hálózatba. A vékony kliens technológiájú megoldás nyílt forráskódú operációs rendszerek felhasználásával teszi lehetővé a több felhasználós, több feladatos üzemmódot. Egy szerver szolgálja ki a rendszert, amihez kapcsolódnak a kliensek. Ezek a gépek csak alapvető hardware elemeket tartalmaznak, így merevlemes sem található bennük. Az operációs rendszer és a különböző felhasználói programok a központi számítógépen kapnak helyet, innen futtathatják ezeket a felhasználók. Ezzel a módszerrel csak a kiszolgálón kell karbantartani a programrendszereket. Elég a frissítést a szerveren elvégezni, a klienseken legközelebb már a friss verzió fog futni. Ezért is lehet mondani, hogy optimális a hardware-szoftver kihasználtság. A vírusok miatt sem kell aggódni, mivel a vírus számára idegen a környezet, valamint hatékony tűzfal biztosítja a védelmet, és az sem elhanyagolandó, hogy az automatikus futtatási jog megvonásra kerülhet. Mivel a vékony terminál kisméretű, mozgóalkatrésztől mentes és alacsony fogyasztású, így ezzel a kialakítással jelentős energiamegtakarítás is elérhető. A felhasználóknak nem kell nélkülözni a különböző perifériákat, mivel az eszközhöz csatlakoztatható nyomtató, fényképezőgép, kártyaolvasó, vagy akár videókamera. A rendszer tartalmaz fejlett multimédiás megoldásokat, illetve különböző grafikus és karakteres alkalmazásokat. Az oktatásban elsősorban programozás és operációs rendszerek tanításánál tudjuk jól kihasználni a termet. Az informatika szakmacsoportos diákok itt ismerkedhetnek meg a Java programozási nyelv alapjaival. Természetesen a Jávát az emelt szintű érettségi követelményeit figyelembe véve tanítjuk. A második operációs rendszer pedig a Unix. Ennek elsajátítása ma már elengedhetetlen az informatikát magasabb szinten művelők számára. Így olyan versenyképes tudást szerezhetnek meg már itt, középiskolában, amelyre az egyetemen vagy a munkavilágában is építhetnek. A Haxon rendszer másik előnye, hogy nagyon sok előre telepített alkalmazással érkezik. Adott funkcióra bő programválaszték található. Válogatni lehet böngészők, szövegszerkesztők, valamint grafikai programok között. Emellett biztosított a nyelvi függetlenség. A teremben rendszeresek a matematika órák. Itt elsősorban a GeoGebra segítségével ismerkednek a fiatalok a matematikával, ami szemléletesen mutatja be a függvénytranszformációkat. Az azonnali szemléltetés sokban megkönnyíti a feladatok megértését. Az idegen nyelvvel ismerkedők elsősorban az internetes nyelvi oldalakat használják, de mivel a nyelvi környezet gyorsan változtatható, így még az idegen nyelvi helyesírás is ellenőrizhető. A felhő alapú adattárolás hálózati technológián alapszik. Ilyenkor az információt több virtuális szerveren helyezzük el.
Tulajdonképpen ez azt jelenti, hogy olyan állományokkal és programokkal dolgozunk, amelyek fizikailag nem a saját gépünkön, hanem az interneten, egy ismeretlen helyen vannak, valahol a felhőben. A felhő alapú informatika az iparág húzóneve lett. Egyre többen alkalmazzák és használják az adatok internetes szervereken való tárolását, illetve távoli szerverek használatát. Egyik legnagyobb előnye az, hogy bárhonnan, bármikor könnyen elérhetőek, nem vesznek el abban az esetben, ha a saját számítógépünk tönkre megy. A felhő alapú informatika gyakorlatilag azt jelenti, hogy olyan módon dolgozunk állományainkkal, hogy annak pontos tárolási helyét általában nem tudjuk. Ez egyben a cloud computing hátránya is, mivel nem tudjuk pontosan a fájlok tárolási helyét, és nem lehetünk biztosak abban sem, hogy illetéktelenek nem férhetnek-e hozzá. A tanulásban azért van előnye, mert nincs otthon felejtett pendrive, amin az elkészített házi feladat lapul, mivel elkészítést követően csak feltöltik a diákok az anyagot, amit könnyűszerrel meg lehet nyitni az órán is. A házin túl a felhőben egyre gyakrabban tároljuk a dokumentumainkat, fényképeinket, de az óra anyagát is el tudjuk küldeni, hogy otthon tanulhassunk belőle. A Dropbox egy olyan szolgáltatás, amely erre a technológiára jó példa. Itt lehetőségünk nyílik nagy fájlok tárolására, megosztására és kezelésére az interneten. A szolgáltatás elérhető böngészőből vagy a kliens programján keresztül is. Utóbbit használva a tárhelyünket úgy érhetjük el, mintha egy a számítógépünkön levő mappa lenne. Ez a megoldás gyorsabb és kényelmesebb, ezért lehetőség szerint telepítsük fel a kliens programot. Első lépésként nyissuk meg böngészőnkkel a www.dropbox.com weboldalt. A szolgáltatás igénybevételéhez regisztrálnunk kell egy felhasználó nevet, az e-mail címünk és a felhasználó névhez tartozó jelszavunkat. Fogadjuk el a felhasználási feltételeket, majd ezután a felugró ablakban a mentésre kattintva letölthetjük a kliens telepítő fájlt. Itt a kért adatokat megadjuk és telepítjük a gépünkre is ezen alkalmazást. Ha ez kész, akkor a Dropbox klienst elindítva azonnal elkezdhetjük fájljaink megosztását az interneten. Így kialakítunk egy környezetet a gépünkön, ahol tároljuk az állományokat, és ehhez hasonlóan a virtuális szerveren is megjelenik ugyanez. A gépünk egy adott mappáját a regisztrációt követően az alkalmazás a háttérben feltölti a felhőbe. Ettől kezdve akár az iskolában, munkahelyünkön, vagy otthon ugyanott folytathatjuk, ahol abba hagytuk. Ha az adatainkhoz hozzá akarunk férni, vagy azokat szinkronizálni akarjuk, vagyis a gépünkön történt változtatásokat meg akarjuk jeleníteni a felhőben, akkor szükség van élő internet kapcsolatra. A felhőben való adattárolásnak nem csak előnyei, hanem hátrányai is lehetnek, ha nem vagyunk elég óvatosak. A bizalmas adataink a nem megfelelő biztonság miatt illetéktelenek kezébe is kerülhetnek, ezért érdemes megfontoltan kezelni az állományainkat. A biztonság növelésére léteznek biztonsági technológiák, de a kérdés inkább arról szól, hogy mi magunk mennyire bízunk meg az adott szolgáltatóban. A tisztasoftver.hu oldalon megjelent értesítés szerint a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium a jövőben nem kívánja támogatni az iskolák legális szoftverrel való ellátását. Ennek értelmében a Microsoft Office, a Windows upgrade-ek és egyes szervertermékek nem lesznek elérhetőek a Tiszta Szoftver program keretében. A kivezetés határideje 2012. március 1-e. Bár a Microsoft és az illetékes minisztérium között folyó tárgyalások befejezéséig, vagy egyéb hivatalos értesítésig, a Microsoft eddig használt termékei legálisan használhatóak. A jövőre nézve azonban mindenképpen kell alternatívát találniuk az iskoláknak, ha nem sikerül megegyezniük a feleknek. Reméljük, ez azt is jelenti, hogy a májusi érettségi időszak az iskolák és diákok eredeti elképzelése szerint alakul majd. A tárgyalások közben a Microsoft új konstrukciókat dolgoz ki a közoktatás számára a Tiszta Szoftver program befejezése esetén. Ezek a megoldások mindenképpen pénzbe kerülnének az intézményeknek, amit a fenntartóknak kellene kigazdálkodni, mivel az iskolák költségvetésében ilyen nagy arányú szoftverbeszerzés biztosan nem szerepel. Másik alternatíva, ha olyan szoftverekre térnek át az iskolákban, amelyek bevezetése nem kerül azonnali költségbe. A HuEdu és az OpenEdu programok keretében olyan Linux alapú megoldásokhoz juthatnak az iskolák,
amelyekkel kiválthatják a jelenleg használt Microsoftos termékeket. A megye középiskoláiban tanító informatika tanároknak és rendszergazdáknak workshopot szerveztek iskolánkban, ahol lehetőség volt megismerkedni az OpenEdu programmal és a Schulix rendszerrel. Az 1479/2011. számú kormányhatározat értelmében a közigazgatásban át kell térni a szabványokon alapuló dokumentumformátumokra. Ezt figyelembe véve a közigazgatás egyre nagyobb területén fognak elterjedni az ezt kezelni képes alkalmazások. Az iskoláknak is érdemes ebbe az irányba nyitni. A bemutatott rendszer már ilyen megoldást tartalmaz, ami nem csak Linux platformon érhető el. Az egyre népszerűbb LibreOffice alkalmazás csak nem teljes megoldást kínál a közoktatásban és a közigazgatásban a jelenleg is használt termékek leváltására. Azonban ez az Office nem teljesen felel meg a jelenlegi középszintű érettségi elvárásoknak. A workshopon felmerülő problémák egy részére a helyszínen megoldást kaptak a résztvevők, illetve egy jegyzéket fogalmaztak meg, ahol változtatni kellene a LibreOffice-on. A workshopot tartó szakemberek ígéretet tettek, hogy közvetítik az észrevételeket a fejlesztők felé, hogy a jövőben ezek az apróságok ne okozzanak problémát. Másrésztről az egyes iskolákban felhalmozott tudásanyag, ami a Microsoft termékeihez kötődik, mindenképpen kárba vész, ha a program nem folytatódik. Át kell állni egy új gondolkodásmódra, és rengeteg új ismeretet kell elsajátítani, ami nem megy egyik napról a másikra. Biztosan lesznek fennakadások az egyes iskolákban. A szervezett programot követően a rendszergazdák és tanárok kötetlen formában értekeztek a kialakult helyzetről és az általuk eddig talált megoldásokról. Mindannyian egyetértettek abban, hogy keresni kell a lehetőséget a most tanított alkalmazások kiváltására, megtartva mindazokat az értékeket és tudást, amit eddig az iskolák felhalmoztak. Az Infosuli márciusi műsorát látták. A következő alkalommal betekintünk a GIMP képszerkesztő alkalmazás használatába. Beszélünk a közösségi oldalak előnyeiről és hátrányairól. Ellátogatunk egy vidéki iskolába és megnézzük, hogyan alkalmazzák ott az informatikát az oktatásban és a mindennapokban. A jebo.eu oldalon a műsorhoz kapcsolódóan elkészítettünk néhány segédanyagot az informatika tanulásához. Jelenleg a Java programozáshoz és a képszerkesztéshez találhatóak hasznos tanácsok. Iskolák jelentkezését várjuk, ahol különleges informatikai rendszereket vagy módszereket használnak. A jelentkezést az is@jebo.eu címre várjuk az iskola megjelölésével és a bemutatandó rendszer néhány mondatos leírásával. Ezen az e-mail címen várjuk a műsorral kapcsolatos észrevételeket és javaslatokat. Várunk mindenkit a következő hónapban is.